A környezetvédelem fontosságára szeretné felhívni a figyelmet dr. Szabó László önkormányzati képviselő, aki Marosfőtől Marostőig elnevezéssel szervezett túrát a Maros forrásvidékétől a folyó torkolatáig. A Petsz István 100 évvel ezelőtti vízi útját megismétlő csapat a túra utolsó szakaszát ismert közéleti személyiségek társaságában tette meg. 1904 nyarán Petsz István nevezett végig először a Maroson. 100 évvel később egy lelkes csapat Szabó László önkormányzati képviselő vezetésével megismételte a több mint 750 kilométeres túrát, de a cél ezúttal egészen más volt. A Maroson Európáért volt a jelszavunk, és lesz is a jelszavunk. A csatlakozó Románia környezeti problémáit szeretnénk orvosolni, illetve összehozni a térséget egy olyan távlati fejlesztési tervre, ahol a Maros természeti és kulturális értékeire építve, akár a turizmusban is együttműködve egy valóban közös térséggé válik a Maros vízgyűjtője. A Maros jelenlegi állapotáról egy olyan szakértőt kérdeztünk, aki maga is végigevezte a túrát. Felső-középső szakaszokon ebből a szempontból elég rossz a helyzet. Ehhez képest az élővilág, én legalábbis úgy láttam, hogy nagyjából rendben van, halat rengeteget fognak a horgászok, madarakat is jól láttunk, tehát a hazai szakaszhoz hasonlóan jó állapotban van, azt tudom mondani. Az utolsó szakaszra a képviselőhöz olyan közéleti személyiségek is csatlakoztak, akik szintén szívügyüknek tartják a környezet megóvását. Én nem állítom, hogy 400 méterről felismerem a kanalas gémet, vagy a barna kánya fészkeléséről én most részletes tájékoztatást tudok nyújtani a kedves közönségnek, de az, hogy jó a víznek a minősége, vagy az érdekel. Tehát az, hogy belemegy a szennyvíz a vízbe, vagy nem, vagy hogy mit csinálunk a pillepalackokkal. Szabó László híradónknak elmondta, hogy a centenáriumi evezés olyan jól sikerült, hogy jövőre ismét nekivágnak a vízikalandnak.